Most aj nélküli túrost fogunk sütni, ami egy közkedvelt édesség. Annak, aki szereti a túrót, ez biztos, hogy ízleni fog. Nagyon finom. Kell hozzá 1 kiló túró, amit már beleraktam ide a tálba. És ugye azzal kezdtem, hogy bekapcsoltam a sütőmet 200 fokra, hogy melegedjen fel, úgyhogy mire végzek az összekeveréssel, szinte mehet is be a sütőbe a süteményünk, mert ugye előmelegített sütőbe kell tenni. Tehát itt az 1 kg túró, kell hozzá 15 deka dráma, vagy sütőmargarin. Ugye be van csikozva, egy ilyen az 5 deka, tehát 3-at rakunk, az a 15 deka. Én ugye mindig felolvasztom a rámát mikrosütőbe, és akkor sokkal könnyebb eldolgozni a tésztába. Meg jobb vele bánni. Úgyhogy egy ilyen mély leveses tányérba, vagy pedig egy ilyen reggeli fejhes tálba berakjuk a mikróba. 1 perc. Nem egész 1 percre. Utána rakunk bele 4 tojást. Ha nem vagyunk biztos benne, hogy friss a tojásunk, akkor egyenként üssük fel kisebb edénybe és úgy öntsük bele. Mert ha véletlenül rossz, akkor ki tudjuk önteni. És nem kerül bele a tésztaanyagunkba. Aztán teszünk bele 5 evőkanál buszatarát. Ez ilyen Lidl-is kapucsinos doboz volt. Én ezeket kűrítettem, bevontam ilyen öntapados fóliával, és én ebbe tárolom a dolgaimat. Általában a kilós dolgok pont beleférnek, úgyhogy ez pont jó tárolásra nekem. Aztán 2 evőkanál liszt, azt ugye ilyen nagyobb edénybe tárolom. Tíz evőkanál kristálycukor. Két csomag vaníliás cukor. Ugye én nekem kilóssal szoktam venni, és ugye betárolom, úgyhogy a 2 csomag az nagyjából 2 evőkanál. Nem szoktam vele spórolni, mert nagyon finom. És akkor 1 mokkáskanál szódabikarbóna, vagy pedig egy fél sütőpor. Én jobb szeretem a szódabikarbónát, mint a sütőport. A piskóta is sokkal finomabb tőle. Nem lesz tőle olyan szalonnás.
Ugye belöntjük a megolvasztott rámánkat is. Kell vele egy csipet só, és kell beletenni egy citromnak a reszelt héját, amit előzőleg lemostam és letöröltem szárazra. Fontos, hogy mossuk meg, mert be van kenve valami anyaggal, ami megvédi attól, hogy begombásodjon, de az egészségre nem túl jó. Tehát mindenképp mossuk meg felhasználás előtt. Ez a citromhéj, ez nagyon kellemes ízt ad neki, teljesen feldobja a túrót, ezáltal sokkal finomabb lesz, direkt eteti magát. Szoktam csinálni nélküle is, de sokkal finomabb citromhéj. Vagy citromhéj helyett tehetünk bele mazsolát, vagy áfonyát is. Természetesen haszolt áfonyát. Az is ad neki egy ilyen kellemes savanykás íz. És nagyon finom tőle. De citromhéjjel az igazi. Ellenőrizzük a receptünket, még egyszer nem hagytunk ki valamit, és hogyha minden oké, rendben van, akkor jól összedolgozzuk ezt az egészet. Nem kell hozzá túlni, még simán így fakanállal. Egyenletesen összekeverjük. Megolvad benne a cukor, és könnyen keverhető lesz. Kész a masszánk, beleöntjük a tepsibe, amire beleraktam sütőpapírt. Ez egy normál méretű tepsi. Szépen eloszlatjuk.
tetejére kikeverünk egy tejfölt, egy tojással és egy ökoneliszttel. Őszintén szólva ezt én ki szoktam hagyni, mert annyira nem igazán jön be a családnak, de most azért elveszem videóra, belerakom. De nyugodtan lehagyhassuk róla, nem muszáj feltenni rá. Annyiból jobb lesz, hogy könnyed megfogni, nem ragad annyira, mert adnak ilyen kérges tetőt. De igazából teljesen fölösleges. Sokkal jobban szeretjük nélkül. És akkor szépen rásújtjuk a tetején. Ha már elég meleg a sütőnk, akkor betesszük sülni. Ugye, mint mondtam, 200 fokon és 20 perc légkeringetéssel. Ha nincsen légkeringetésünk, akkor 220 fokra tesszük be 20 percen. Ugye azért jó elején mindjárt begyújtani a sütőt, hogy ilyenkor nem kell arra várni, míg fölmelegszik, hanem rögtön mehet be és megsülhet is. Az állag a sütinek nagyon könnyű, nagyon finom, eteti magát, hasonló, mint egy felfújt, és isteni finom az illata is, meg az íze is. Amint kisült, meg fogom mutatni nektek.
El is készült a süting, így néz ki. 20-25 perc, lényeg, hogy egy kicsit piruljon meg a tetején ez a bevonat. Ugye ez ad neki egy ilyen hártyát, ezáltal könnyebb megfogni majd a süteményünket. De mint mondtam, én ki szoktam hagyni, mert nekünk annyira ez a teteje nem jön be. Köszönöm, hogy velem voltatok. Ha tetszett, amit csináltam, tartsatok rá legközelebb is. Sziasztok!